Jó vagyunk. Azt mondd meg nekem, hogy te mivel töltötted az estét? Hát én ágyba fektem már régen. Na, de a foci meccset nézted, gondolom azért hívtál, vagy lehet, hogy Gabival akartál csak dumálni, lehet. Vagy csak egyszerűen Németh Lajos vagy, és arról akarsz beszélgetni, hogy most a jégviszonyok Jó, csak mondjad. Tovább is van, mondjam még. Elmondom majd Gabikával, úgyis szerettem volna már beszélni. De a Orsival, a Bival nyalja ki a szemét. Mondjad. Bival nyalja ki a szemét. Igyekszem átadni az üzenetet, jó? Igyekszem. Nehéz ehhez mit hozzáfűzni egyébként. És további szép estét kívánunk, jó?